Korábban meséltem már Rogán Antalról és Szijjártó Péterről, és az Orbán embereiről szóló sorozatom ezen harmadik részében Balogh Zoltánról és az ő szerepéről, a Fidesznek tett szolgálatairól, és arról fogok beszélni, hogy miért olyan fontos ő Orbánnak, hogy miért nem engedhetik meg neki, hogy csak úgy lemondjon, ha valaki még nem tudná. Én összevettem a tapasztalataimat, a híreket és a mögöttes tényeket, ti pedig készüljetek a humoros kritikára és egy kis politikai cirkuszra. Sziasztok, EPP vagyok és elmélkedek. Most éppen a Balogh Zoltánról szeretnék beszélni. Belenéztem Balogh püspök életrajzába a Wikipédián, az első fejezetből egy aktív, a közösségért tevékenykedő, rendes emberképe rajzolódott ki előttem. A Balogh dolgozott életében, rendesnek látszó munkahelyeken. Volt betanított esztergályos, és gondnok, és tanult, és tanított, és lelkész is volt. Amikor azt olvastam, hogy 1989 őszén tábori lelkészként az NDK menekültek között dolgozott, elszégyeltem magam, hogy én meg egy balrog mellé raktam az indexképen. Aztán jött a második fejezet, ami a politikai pályafutásáról szól. Na azért az valamennyire megmagyarázza az átalakulását, mert ugye a rendszerváltozás után őt is beszippantotta a politika, 90-től a Fidesz mellett dolgozott, egyházpolitikai szakértőként, az első Fidesz kormány alatt a miniszterelnöki főtanácsadó volt. Ugye nála ott alakult ki az a fontos, személyes kapcsolat a főnivel. Aztán társadalompolitikai főosztályt vezette a köztársasági elnöki hivatalba, stb. Fontosabb, hogy azt mondják, hogy ő térítette meg a Kövér Lászlót is, meg az Orbán Viktort is. De ő sohasem mondott rájuk semmi rosszat, a hűségét pedig többször is bizonyította. Így Iványi Gábor sorsa helyett a Baloghnak szárnyra kapott mind a politikai, mind pedig az egyházi karrierje. Volt ő Fidesz elnökségi tag is, meg államtitkár is. A politikai karrierje csúcsán 12 és 18 között Balogh volt az emberi erőforrások minisztere. Ugye sokan már az elnevezésen kicsorbulnak. Hát azért úgy ízlelgessük kicsit, mert annyira visszaadja a hatalom hozzáállását a néphez, ugye, hogy emberi erőforrás. Hogy lehet ilyen végtelenül személytelen elnevezése annak az intézménynek, aminek a feladatai a teljesség igénye nélkül egészségügy, oktatás, kultúra, családpolitika, gyermek- és ifjúságpolitika, kábítószer megelőzés, szociális és nyugdíjpolitika, tudománypolitika, társadalmi felzárkózás, civil kapcsolatok, és a nemzetiségi politika plusz a romák társadalmi integrációja. Vegyük észre, hogy Orbán ide gyűjtötte össze azt a sok hülyeséget, ami neki nem fontos. Ez ilyen púpa hátán dolgokat, és a pozícióval pedig kifizette hűséges Balogját. Nem véletlen, hogy a minisztériumhoz tartozó ügyek egyikében sem történt. Egyetlen szemernyi előrelépés sem. Sem a Balogh előtt, sem a Balogh 6 éve alatt, sem azóta. Sőt, az egyetlen kivétel az egyházak dolga, mert Baloghhoz tartozott az egyházakkal való kapcsolattartás koordinációja is. Jó, hát ez testhez álló is volt neki, és csinálta is. Aztán 18-ban visszavonult a politikai tevékenységtől, püspök lett, meg zsinati elnök. Na, ez utóbbiról mondott le a kegyelmi botrány miatt, amire majd vissza fogok térni, de előbb hadd meséljek a Balogh többi ügyéről, hogy úgy lássuk, milyen ember ez a Balogh. Az első ügy, ami a radaromon van, az kőbe lett vésve. Mégpedig a 16. kerületi reformátorok terén. A személyi kultusz legszaftosabb éveit idézi, hogy Balogh maga avatta fel a saját idézetével díszített kompozíciót. Szerencsére állítólag a szobrokon nem ő szerepel, hanem Luther Márton, Kálvin János és Bocskai István,
akiktől hát hiába próbáltak, sajnos nem sikerült egyetlen használható idézetet sem találni. A konkrét Balogh idézet, szép idézet, és így hangzik. Tartsd meg a hitet, újítsd meg, és erősítsd meg a hitet, és akkor ez a hit megtart téged. Hát én bennem ez a sztori mondjuk csak azt a hitemet erősíti, hogy nem jó ötlet például valamit elnevezni még élő emberről, mert ha később kiderül, hogy érdemtelen, akkor sokat kell magyarázkodni. De most inkább kapcsolnám a helyszínre küldött tudósítómat, engem. Sziasztok! EPP vagyok, a 16. kerületi reformátorok terére kiküldött saját tudósítóm. Mögöttem a reformátorok szoborcsoport látható, mely jól láthatóan Balogh Zoltán nevével fémjelzett idézetet tartalmaz. Mellettem a helyi civil egyesületnek a vezetője. Polgár Ferenc vagyok, a Közösen a Kertvárosért Egyesület elnökségi tagja. Egyesületünk a kerületben tevékenykedik, több alkalommal kitelepültünk a Vizek Világnapja, a Föld napja, az Állatok napja alkalmával, most pedig Mikulás napja után egy ajándékátadó ünnepséget szervezünk a háttérben. Szintén az Egyesület tevékenységebe tartozik az, hogy időnként lelkesen leragasztjuk Balogh Zoltán nevét, ezzel is tiltakozva a személye és a református egyházban betöltött szerepe ellen. Természetesen ezeket a matricákat mindig eltávolítja a helyi polgármester, tehát ma már ilyen a magyar politika. Most menjünk oda és ragasszuk le. Ezt adom neked. Köszönöm. Ezt nagyon szépen szeretnénk megoldani. Mintha gyárilag ilyen lenne. Köszönöm, EPP, remek tudósítás volt. Volt a Baloghnak egy olyan húzása is, amikor azt bírta mondani, hogy Magyarországról nem történt roma deportálás, a magyar cigányokat Ausztriából vitték el. Valamiért ezt az idézetet nem akarták sehova se felvésni. Jó, mondjuk a Balogh is elnézést kért miatta 9 hónappal később. Az egyházon belül is vannak, akiknek régóta nem tetszik Balogh életvitele, és a Fidesz kultúra, amit behozott. Hát Balogh úrnak az életvitele felháborító, megszégyenítő, és mindenki szemet huny, mindenkinek az alávalósága felett. Baloghunk legismertebb ügye persze a kegyelmi botrányban játszott szerepe. Ahogy én látom, ez is csak egy banánhéj volt, amin remélem végre ez az egész tetves rendszer elcsúszik. Mert annyira el voltak már telve a saját hatalmukkal, hogy ők osztogatnak pénzt, kegyelmet, mindent. Szerintem ez is csak egy ilyen mindennapos, apró szívességnek indult. Tuti, hogy nem ez volt az egyetlen ilyen. Csak ez kiderült. És vele együtt az is kiderült, hogy mégse lehet bármit megtenni a magyar emberekkel, hogy még mindig vannak vörös vonalak. A fontos kérdés az, hogy miért áldozta be Orbán a két nehezen felépített, népszerű női politikusát egy bambán vigyorgó balfacért. Na, az a stájsz, hogy az adó forintjainkat felhasználva a Balogh próbál mindenkit korrumpálni, és ő építi ki a Fidesz hűbéri rendszerének kicsinyített mását a református egyházon belül. Na ott ő a mini Viktor. Az ő kezén ment keresztül minden. Milliárdok, sok milliárdok határon belül és határon kívül, azt mind ő szoltírozta,
adta oda ennek, annak, amannak, erre, arra, valakinek problémája volt, elintézte, elsikálta. A modell pont ugyanaz, mint a Simonka féle kiskirályoknál. Csak Balogh nem egy választási körzet korlátlan ura, hanem egy országos egyházé. Viktor küldi a pénzünket, és cserébe szavazatokat vár. És ez a Balogh nélkül megállna. Ugye a nemzet golyóstollának szerepére és a gazságügyének az élére is kb. Bármelyik fideszes elfekvőből lehet válogatni statisztát. De a Balogh lemondásával elveszíti Orbán a tuti beépített emberét az egyház élén? Ez ennyire egyszerű. Itt szabad szemmel látható mennyiségű szavazat és több mandátum sorsa forog kockán. Na de, van nekem egy rendíthetetlen harcostársam, Varga Anikó. Nyugdíjas énektanárnő Tökörről, volt PDS alapító. Már láthattátok 2 bejátszásban is a vele készült interjúmból. Na ő, Anikó, elhatározta, hogy megtisztítja szeretett egyházát a pártállami befolyástól és Balogh méltatlan szerepétől, személyétől. Én ott mondtam, hogy végtelenül rossz véleményem van Balogh püspök úrról, és mindent el fogok követni, amit lehet, annak érdekében, hogy az egyház megszabaduljon tőle. Nem az evangélium embere, tehát nem egy ilyen ember nem vezetheti a református egyházat, ahol nekünk a legfőbb értékünk a moralitás. Anikó eposzi küzdelme akkor indult, amikor kiírta a Facebookra a Baloghról alkotott summás véleményét. A saját Facebook oldalamon kiírtam, hogy odaszáradt rohadt gyümölcsként fityeg Balogh Zoltán a református egyházon. Hát, a folytatást meg lehet sejteni. Jutalma természetesen nem maradt el, kirúgták kántori pozíciójából. Kis csapatával aláírásokat gyűjtöttek, aztán riportot készített vele az RTL, a 24hu.hu, az ATV, sőt, még az EPP is. Facebook link a videó alatt, de ha kéritek kommentben, akkor erre a csatornára is kirakom. A rajongók kedvéért jöjjön most a komolyan része. Orbán nagyon profin érezte meg a lehetőséget abban, hogy Magyarországon nagyon fontos az egyház kérdése. Az átkosban is arról szólt az állami egyházpolitika, hogy megpróbálták leuralni azokat. Ma semmivel sem vagyunk előrébb, csak most a korbácsos állambiztonságos módszer helyett a cukorkás módszert tolják. Ennek egyik kulcsfigurája a Balogh, és én úgy látom, hogy a megvásárolt egyházak dúskálnak, aki meg nem hajlandó beállni a sorba, azt akár törvénytelen eszközökkel is, de ellehetetlenítik. Lásd Iványi Gábor. És ahova beférkőztek ezek a Baloghok, ott olyan dolgok történnek, mint amikor a református egyház nyíltan kampányolt a Fidesznek. A 22-es választások előtti nyilatkozatukban épp csak a helyesen kitöltött szavazólap képét nem rakták ki. Aztán amikor azt látjuk, hogy magányos, rászoruló, vagy épp csak az Istent kereső emberek elé az egyház pártpropagandát terít, azt kívülről nehéz másképp értékelni, mint úgy, hogy a Baloghnak és a hozzá hasonlóknak köszönhetően ma a legtöbb egyház, és tisztelet a kivételeknek, nyíltan a Fidesz politikai befolyása alatt áll. Na, visszatérve a Baloghra, a hívek egy része láthatóan háborog és szégyenkezik a Balogh botránya miatt, és sokan közülük valamilyen elfogadható választ, vagy egy valódi megbánást várnak. De Baloghtól még egy bocsánatkérés sem hangzott el az ügy sértettjei a gyerekek felé. Jó, a halmozott egyházi pozíciói egyikéről lemondott. Na bum! Semmilyen Zsolt meg azt bírta mondani, hogy az egyházaknak ma nem kötelessége mindenféle belső vizsgálatok folytatása. És az ügy szerintük itt le is van zárva. Lépni nem fognak, mert a mérések valószínűleg azt mutatják,
hogy ez a felháborodás nem okoz akkora kárt, mint amekkora hasznot hoz az, hogy az egyház élén egy stabil káder személyében maga a párt áll. Jó. A záróképbe hadd tegyek most 2 kis bejátszást az Anikó-féle interjúból. Először beszélt a Balogh előtti időkről. A legnehezebb időkben a református egyház igenis helytált, amikor pénze nem volt, a papnak se, innen-onnan szakadt ruhákba jártak a papgyerekek, de a tisztesség megvolt, és a helytállás megvolt. Majd rákérdeztem, hogy jó lesz-e, ha a pénzes zsákot kirakják az egyházból, mert akkor nem lesz pénz, és megint rongyos ruhákban járhatnak a papok. És amit válaszolt Anikó, na az az, amit meg kéne értenie ebben az országban sokaknak. De az a rongyos ruha, az kitüntetés volt annak az embernek, mert lehet, hogy kopott volt a galléria, de akkor is feltartott fejjel jár, és az embersége kilátszott a rongyból, mert az a rongy dicsőséget mutatott, és tisztességet mutatott, most pedig a pénz csak mocskot mutat.